As usual, I'll speak in English. Szokás szerint angolul fogok beszélni. And then Manjari will translate. Manjari fog fordítani. Thank you all for coming here today and köszönöm szépen mindenkinek, hogy eljöttetek ma. Giving your time and energy for this program. Az időtöket és az energiátokat szentelitek ennek a programnak. It's nice to see so many Vaishnavas, Vaishnavis. Jó olyan sok Vaisnavát, Vaisnavit látni. It would be nice if we had this many for the kirtan. Jó lett volna, hogyha ilyen sokan lettek volna már a kirtanon is. And I must apologize. Bocsánatot kell, hogy kérjek. I was actually planning for that kirtan for about a month. Már egy hónapja terveztem ezt a kirtan. Well, not just this one, but the one this evening and the one tomorrow morning and tomorrow evening. Nem csak ezt, hanem a ma estit is, és a holnap reggelit, és a holnap estit. But anyway, I was really unwell, so Govinda Maharaj took the helm, and I think he kept everybody dancing. Sajnos nem voltam jól, és így Govinda Maharaj vette magához a vezetést, és azt hiszem, hogy mindenkit táncra perdített. Was it a good kirtan? Jó kirtan volt? So I hope, for me, actually, these festivals, especially this Vyasa Puja, is about kirtan. Számomra ezek a fesztiválok, és főleg a Vyasa Puja, az a kirtanról szól. Chanting Hare Krishna together. Együtt énekeljük a Hare Krishnát. It's a little, it's a little different not being in Radhisham's presence. Egy kicsit más, hogy nem vagyunk Radhisham jelenlétében. But I think it's more comfortable for you. De azt hiszem, hogy nektek így kényelmesen. Is it better? Jobb így? Because you don't all fit in the temple room. Mert a templom szobában nem férne be mindenki. And so really for the pleasure of the Vaishnavas, we're doing it out here. A Vaisnavák kedvéért itt kint csináljuk. But well, it's not the same. De nem ugyanaz. It's probably not many of you were here, or perhaps just a few of you were here. Valószínűleg nem sokan voltatok itt, vagyis csak néhányan voltatok itt. When Radhisham used to come out of the temple room all the way out to the main entrance, and he used to stand out there. Amikor Radhisham még kiszokott gurulni a templom szobából, és a fő bejáraton át kijött. The idea was that when we have big festivals, then that they can be present and devotees can have their presence. Az volt a terv, hogy akkor nagy fesztiválokon jelen tudnak lenni, és a bakták az ő jelenlétükben tudnak lenni. But it was a little precarious, the mechanism, so we didn't continue. De ez a mechanizmus, amit használtunk, egy kicsit veszélyes volt, úgyhogy nem folytattuk. But it was quite wonderful. De elég csodálatos volt. I'm just going to make one announcement. Van egy bejelenteni való. For devotees. Baktáknak. And that was that you know that we do this what we call vlogs, small videos for reaching out to the world. Tudjátok, hogy csináljuk ezeket a kis vlogokat, rövid videókat, hogy elérjünk külsőseket. And we're looking for devotees who can just, or we're asking devotees who can just make small regular donation to maintain that. És adományokat kérünk baktáktól, akik tudnak segíteni abban, hogy ezt fenntarthassuk. It's
not expensive, but it's an expense. Nem egy drága dolog, de egy költség. For the most part, it's been sponsored by our church. Eddig az egyház szponzorálta. And but if we could generate support, then that would take that burden off. De hogyha lennének támogatók, akkor ezt a terhet levennénk az And I egyházról. have one anonymous donor who actually took responsibility for a whole year. Van egy névtelen adományozónk, aki egy évre felelősséget vállalt érte. If you just look at the announcements on the disciple group, Hogyha a tanítványi csoportban megnézitek a hirdetést, then that'll tell you what you can do and how to do it. akkor ott láthatjátok, hogy mit kell csinálni és hogy. From a lot of people, just a little amount, it sort of adds up. Sok embertől egy kis adomány az összeadódik. So anyway, thank you for that, and that was really the only announcement I wanted to Ezt make. köszönöm, és azt hiszem, hogy ez volt az egyetlen bejelentés, amit mondani akartam. Now I'd like to speak a little about Vyāsa pūjā. Most pedig egy kicsit szeretnék beszélni a Vyāsa pūjáról, and its connection with the health of our Krishna consciousness movement. és ennek a kapcsolatáról a Krishna tudatos mozgalmunk egészségével. Okay. Let me view our notes. We have a legacy of Guru Parampara, which Krishna talks about in Bhagavad Gita. Megkaptuk a Guru Parampara hagyatékát, amiről Krishna beszél a Bhagavad Gitában. Evam parampara praptam imam rajarshayo vidhu. In which the importance and the relevance of this disciplic succession is being mentioned. Ami említi a tanítványi láncolat fontosságát. In ISKCON, when we came to this movement, then in Śrīla Prabhupāda's presence, Śrīla Prabhupada really introduced us to a very detailed perspective of what Guru Parampara means. Amikor csatlakoztunk a Krishna tudatos mozgalomhoz, akkor Śrīla Prabhupāda egy nagyon részletes perspektívát adott nekünk azzal kapcsolatban, hogy mit jelent a Guru Parampara. And it may be a standard of respect and worship of Guru that's quite rare. És ez a Guru iránti tiszteletnek és az imádatnak egy olyan sztenderdje, ami elég ritka. Quite rare today, at least. Elég ritka manapság. And Prabhupada would, when a newspaper reporter asked him, "Is it true that your disciples will do anything?" Egy újságíró egyszer megkérdezte Prabhupádot, hogy igaz az, hogy a tanítványai bármit megtennének, amit kérsz? So if you ask them to jump out the window, they're going to jump out the window. Hogyha azt mondanád, hogy ugorjanak ki az ablakon, kiugranának az ablakon? Prabhupada said, yeah, if I tell them to jump out the window, they'll jump out the window. Prabhupád mondta, hogy igen, ha azt mondom nekik, hogy ugorjanak ki az ablakon, kiugranak az ablakon. Now actually that was true. És ez igaz volt. Prabhupada would have asked one of his followers to jump out, probably 90+ % would actually do it. Hogyha Prabhupád kérte volna a baktákat, hogy ugorjanak ki az ablakon, akkor több mint 90% ezt megtette volna. But we had faith. Well, if Prabhupada says that, either we'll sprout wings and fly. Volt hitünk benne, hogyha Prabhupád ezt mondja, akkor vagy kinő a szárnyunk és repülni fogunk. Or maybe some water will manifest there when we'll fall into a lake. Vagy valami víz lesz ott, és akkor csak egy tóba esünk.
So it was, and literally, of course, Srila Prabhupada did ask us to do anything. Szó szerint persze Prabhupád kért tőlünk mindent. So, you know, we came with this mantra, you know, just chant Hare Krishna and be happy. Ugye erre a mantrára jöttünk, hogy csak énekeld a Hare Krishnát, és legyél boldog. But then we discovered Prabhupada said he wanted us to distribute books. De aztán rájöttünk, hogy Prabhupád azt akar, hogy osszunk könyvet. Chant Hare Krishna on the streets. Énekeljük a Hare Krishnát az utcákon. Open restaurants. Nyissunk éttermeket. Worship deities. Imádjunk Murtit. Go to India. Menjünk Indiába. Sounded very romantic. Ami nagyon romantikusra hangzott. But you know, when you have dysentery and all kinds of diseases in India, it's not so romantic. De amikor az embernek hasmenése van és mindenféle más betegsége Indiában, akkor az már nem olyan romantikus. And Prabhupada said, all right, you go there, you go start a temple there. És akkor Prabhupád csak mondta valakinek, hogy menj és kezdj ott egy templomot. I don't know, go to Japan. Menjen Japánba. Someone else go to Thailand. Valaki más menjen Tájföldre. Do we have anybody in Australia? Van-e valaki már Okay, Ausztráliában? You go to Australia. Akkor te menj Ausztráliába. Often it was just alone. Gyakran az volt, hogy egyedül mentek a bakták. And we did whatever Prabhupada said. És megtettünk mindent, amit Prabhupád kért. And it was based on very, very strong emphasis that Srila Prabhupada gave to actually accepting the instruction of spiritual masters in one's life and soul. És azon alapult, azon a nagyon nyomatékos hangsúlyon, amit Prabhupád kifejezett azzal kapcsolatban, hogy a tanítványnak az élete és lelke, a lelki tanítómester szava. Okay, én elfelejtettem felvenni. And so how many times did Srila Prabhupada quote Vishwanath Chakravarti Thakur's commentary to Vyavasayatmika Buddhi? Hányszor idézte Srila Prabhupád Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázatát a Vyavasayatmika Buddhi vershez? And it was a constant theme. You will find it in Prabhupada's books, in his lectures, in his conversations. Ez egy állandó téma Prabhupád könyveiben, leckeiben, beszélgetéseiben. And Prabhupada was very insistent. És Prabhupád nagyon hangsúlyozta ezt. And he talked about guru. És a gururól beszélt. He never said me. Sosem azt mondta, hogy én. And Bande Gurun Nishabhaktan, and guru in the plural. És többes számba beszélt a gururól. So Prabhupada was talking about a principle. Prabhupád egy elvről beszélt. Now, of course, Srila Prabhupada's position as both founder Acharya and a exalted Paramahamsa means that he deserves a different level of worship. Śrīla Prabhupád helyzete, mint az alapító ácsárja, és mint egy paramahamsa, a más szintű imádatot érdemel. But when it comes to the principle, the relationship between guru and disciple, then that remains the same. De amikor az elvről van szó, a guru és a tanítvány közötti kapcsolatról, akkor ez ugyanaz marad. So Guru Padashraya, this is where things state, Ado Guru Padashraya, is that Chaitanya Mahaprabhu tells Sanatana Goswami Chaitanya Mahaprabhu mondja Sanatana Goswaminak, that the first step in spiritual life is to accept a guru. Hogy az első lépés a lelki életben elfogadni egy gurut. And well, that's what we do when we come to Krishna consciousness. Ezt tesszük, amikor csatlakozunk a Krishna tudathoz. Now I'm talking about successive generations. Most itt a további generációkról beszélek. Guru means Śrīla Prabhupada. A guru azt jelenti, hogy Śrīla Prabhupád. You accept what Śrīla Prabhupada had told us, what he established, and so on. Elfogadjuk, amit Śrīla Prabhupád mondott. And then from there we go on to the practices of devotional service. És aztán végezzük az odaadó szolgálat gyakorlatait. When Chaitanya Mahaprabhu is speaking like this to Sanatana Goswami, telling him how to
what to include in his Hari Bhakti Vilas, amikor Chaitanya Mahaprabhu így beszél Sanatana Goswamihoz, és mondja neki, hogy mi legyen a Hari Bhakti Vilas könyvben, then he says, then he should describe what are the characteristics of a guru. akkor azt mondja, hogy írd le, hogy mik egy gurunak a jellemzői. Now that's very important. So the first thing is, you take shelter, but you need to know what a guru actually is. Ez egy nagyon fontos dolog, mert ugye menedéket veszel, de ehhez kell tudnod, hogy ki egy guru. I don't know whether all devotees who are seeking initiation or are initiated actually know the Shastric qualification for a guru. Nem tudom, hogy mindazok a bakták, akik keresnek lelki tanítómestert, vagy avatást fogadnak el, tudják-e, hogy mik egy gurunak valójában a jellemzői. We have this very good international guru-disciple course, which is meant to fulfill that goal. Van ez a nagyon jó nemzetközi guru tanítvány kurzusunk, aminek ez lenne a funkciója. But devotees need to really be sure they know what a guru is, and then we know what a disciple is. A baktáknak igazából biztosnak kell lenni abban, hogy értik, hogy ki is egy guru, és ki egy tanítvány. So, what is a disciple? Well, in English, the word is based on discipline. Ki egy tanítvány, ez a szó angolul, ez a fegyelem szóval van összhangban. A person who is disciplined and who accepts discipline, he's considered to be a disciple. Egy fegyelmezett személy, illetve aki elfogad fegyelmezést, ő tekinthető tanítványnak. And that's our path of bhakti, which is we do follow the rules and regulations, Vaidhi sadhana bhakti. És ez a bhakti útja, hogy elfogadunk szabályokat, amiket követünk a Vaidhi sadhana bhakti útján. So, and once someone actually fulfills the qualifications of being a disciple. És amikor valaki képesített tanítvány, thank you. Yeah, once you're sure you have the qualifications of being a disciple. Tehát amikor te biztos vagy abban, hogy rendelkezel a tanítvány képesítésével. Chaitanya Mahaprabhu says, Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, that one should be really assured of the guru's position. Hogy az ember legyen biztos a guru helyzetében. Really make sure that what the definition is, that this person fulfills the definition of a spiritual master. Vagyis, hogy legyél biztos abban, hogy megvan a definíció, és hogy ez a személy eleget tesz a definíciónak. And similarly, disciple should see, is this person a qualified, the garland keeps moving this thing, is this person a qualified disciple? És azt is látnunk kell, hogy ez a személy egy képesített tanítványa. To accept a unqualified disciple is considered to be an offense to the holy name. Elfogadni egy nem képesített tanítványt, az sértésnek számít a szent név ellen. Ashadati, Shinvati. Shivanāma, Náma parádam. Anyway, it's an offense. Minden esetre sértés. We don't accept disciples because they're wealthy or they're influential or just because they have some kind of appeal. Tehát ne fogadjunk el tanítványt csak azért, mert vagyonos, vagy nagy befolyása van, vagy csak azért, mert valamennyire vonzó. They are willing to be disciplined. Hanem, hogy mert hajlandóak arra, hogy fegyelmezve legyenek. They have this saying in, well, I don't know if it's American saying, but it's just a saying. Van ez a mondás, nem tudom, hogy amerikai mondás, de egy mondás. That when I say jump, hogy amikor mondom, hogy ugorj, then you just say how high. Akkor te csak azt kérdezed, hogy milyen magasra.
And that's really just what it's about. Not, should I, shouldn't I, why, and so on. But that really means that there's a very, very strong bond of faith. Nem, hogy az ember kérdezgeti, hogy de miért, mert ez azt jelenti, hogy igazából van egy nagyon erős hit. So we sing every day in the morning. Minden reggel énekeljük. Sakshat Hari Tvena Samasta Shastri. That the spiritual master is Sakshat Hari. Hogy a lelki tanítómester Sakshat Hari. That means that he's meant to be accepted as the representative of the Supreme Lord. Ez azt jelenti, hogy úgy fogadjuk el, mint a legfelsőbb úr képviselőjét. The good example that Srila Prabhupada would give is that of an embassy. Ez a jó példa, amit Prabhupád használt, ez a nagykövetség. Or the ambassador of a country. Vagy egy ország nagykövete. So whatever the ambassador looks like, whatever his mannerisms are, you have to treat him like that country. Bárhogy is néz ki a nagykövet, bármilyen modora is van, úgy kell vele bánni, mint annak az országnak a vezetőjével. So he deserves that same level of respect. Ugyanazt a tiszteletet érdemli. And of course, Sakshat Hari is on the other way also, is that the guru also has to behave like Hari. A Sakshat Hari persze a másik oldalt is jelenti, hogy a gurunak pedig úgy kell viselkednie, mint Hari. So being a spiritual master is really a very great responsibility. Lelki tanítómesternek lenni egy nagyon nagy felelősség. It means there are certain social, spiritual requirements that are expected of a spiritual master. Ami azt jelenti, hogy vannak társadalmi és lelki elvárások egy lelki tanítómesterrel szemben. So, ISKCON today is what you see of ISKCON today, at least all the good things you see. Ahogy látjuk ma az ISKCON-t, legalábbis a jó dolgok, amiket látunk ma az ISKCON-ban. So, it was born from this faith in Śrīla Prabhupada. Ebből a Śrīla Prabhupádba vetett hitből született. I can say the same thing, is that what devotees see here, for instance, in Új Vraja-dhámában. Mondhatom azt is, hogy amit a bakták itt Új Vraja-dhámában látnak, or the Hungarian yatra, vagy a magyar játrában, was also born from that same faith. Ugyanebből a hitből született. We came out here and there was nothing. Kijöttünk ide, és itt nem volt semmi. I mean, when I mean nothing, that means nothing. És amikor azt mondom, hogy semmi, ez tényleg azt jelenti, hogy semmi. There was one barn, but aside from that, there was nothing here. Volt egy istáló, de azon kívül semmi. And akkor. Nonetheless, devotees had faith that, all right, we should do what Śrīla Prabhupada wanted. De a baktáknak volt ez a hite, hogy csak csináljuk azt, amit Śrīla Prabhupada akart. We should establish a farming community. Hozzunk létre egy farmközösséget. Although really no one knew anything about farming. Habár senki nem értett a földműveléshez. Anyway, but still, this is here. De minden esetre itt van. So, the substance of our Krishna consciousness movement is based on this kind of sacrifice that devotees are willing to undertake. A Krishna tudatos mozgalmunk szubstanciája ezen az áldozaton alapszik, amit a bakták vállalnak. More than just sacrifice. Több, mint áldozat. Sacrifice, austerity, áldozat, lemondás, poverty. Szegénység. We lived in poverty when I first joined. I mean, I didn't know what being poor was, but I found out. Amikor csatlakoztam, előtte nem tudtam, hogy mit jelent szegénynek lenni, de akkor megtudtam. So whatever we begged at the market, that's what we ate. Amit koldultunk a piacon, azt ettük. So it was like a whole change of life.
have that kind of experience. I mean, we weren't living on the streets. Nagy váltás volt, nem volt korábban ilyen tapasztalatom, persze nem az utcán laktunk. But we were living in a bowling alley. De egy bowling csarnokban. So men, women, children, all together. Férfiak, nők, gyerekek, mind együtt. Govinda Maharaj knows, for instance, in the Toronto temple. Govinda Maharaj tudja, például a torontói templomban. Devotees sleep on the stairs. Bakták a lépcsőkön aludtak. There was that many devotees that there was not enough. Standing it was all right, but laying down there wasn't enough room. Annyi bakta volt, hogy állva jól elfértünk, de lefekve már nem. And Prabhupada wanted us to build temples and gurukula and Prabhupada akarta, hogy építsünk templomokat és gurukulát és farmokat. So that Krishna consciousness movement was born out of faith and really continues in that faith of guru-disciple. Ez a Krishna tudatos mozgalom tehát a hitből jött létre, és továbbra is erre a hitre épül a guru és a tanítvány kapcsolatában. And let me make clear that when I'm speaking really about guru, I don't just mean Diksha guru. És itt hagy tegyem világossá, hogy amikor gururól beszélek, akkor nem csak a Diksha gururól beszélek. So many devotees have experience that they are getting training, guidance, support, counseling and Krishna consciousness from Vaishnavas who are not Diksha gurus. Sok baktának van ez a tapasztalata, hogy útmutatást, segítséget, törődést, bátorítást kapnak olyan személyektől, akik nem Diksha guruk. Tasmat guru prapadyeta jignashu shreya utama. So the qualification is not necessarily just of a Diksha guru, but equally of those who are Shiksha. Tehát a képesítés az nem csak a Diksha gururól szól, hanem azokról is, akik Shiksák. And Vaishnavas have to treat their GBC, the temple president, counselor, other. If they fit the qualification of guru, then you have to treat them as such. És hogyha a GBC, a templom prezident, a tanácsadó, a Shiksha guruk rendelkeznek egy guru képesítésével, akkor úgy kell bánni velük. Or just older devotee. Vagy csak idősebb baktákkal. Otherwise it becomes guru ravagya, then it becomes another oversight. Máskülönben guru ravagjáról van szó, ami egy hiba. Avagya, I'm ignoring someone who actually has the full qualifications of a spiritual master and is acting in that role. Avagya, így figyelmen kívül hagyok valakit, aki valójában egy lelki tanítómester, és ebben a szerepben viszonyul hozzám. So Chaitanya Mahaprabhu's point is that the disciples should be ideal, gurus should also be ideal. Tehát Śrīla Prabhupád azt hangsúlyozta, hogy a tanítvány is legyen ideális, és a guru is legyen ideális. And we have seen that there are many ideologies that you could call them, which are actually just attacking the very fiber of this guru-disciple relationship. És látjuk, hogy sokféle ideológia támadja ennek a guru-tanítvány kapcsolatnak a lényegét. So there's sort of Ritvik philosophy, or there's the philosophy that, well, Prabhupada is really absolute, and then there are gurus who are not so absolute. Ugye, hogy van a Ritvik filozófia, aztán van ez a nézet, hogy hát Prabhupada igazából abszolút, aztán vannak a többi guruk, akik úgy nem igazán abszolúta. And there are other suggestions that the position of guru should be sort of downgraded. És vannak más javaslatok, hogy igazából a guru helyzetét lejjebb kéne hozni. Why? Miért? Well, it is a fact that we've had a disappointment in ISKCON where
gurus give up their role of spiritual master. Tény, hogy volt már csalódás az iszkonban, amikor a guruk feladják ezt a szerepüket, hogy lelki tanítómesterek. But that's just part of our history. De ez csak része a történelmünknek. There is a small book written by Narahari Sarkar. Van egy kis könyv, amit Narahari Sarkar It is called Krishna Bhajanamrita. Úgy hívják, hogy Krishna Bhajanamrita. And he also talks about this phenomena of how disciples should react when their spiritual master falls from the standard. És ő ír arról, hogy hogyan kell egy tanítványnak reagálni arra, hogyha a lelki tanítómester már nem követi a standardet. And I'm not going to go through that. És most nem fogok ebbe belemenni. But he concludes, and his book concludes, and he concludes that dissertation on that theme. De az erről a témáról szóló értekezést azzal zárja. He says, and there were many such instances during the time of Chaitanya Mahaprabhu. Hogy sok ilyen eset volt Chaitanya Mahaprabhu idejében. So, and of course it didn't start with Chaitanya Mahaprabhu, even our own founder of our Brahma Sampradaya, we also see that there are historical records of his conduct being not according to standard. És ez nem csak Chaitanya Mahaprabhu idejében kezdődött, hanem tudjuk, hogy egészen a szampradánk alapítójával kapcsolatban is, az Úr Brahmával kapcsolatban is van olyan példa, ami le van jegyezve, amikor helytelenül viselkedett. So there are others in Srimad Bhagavatam, Lord Shiva and so on. Vannak mások is a Srimad Bhagavatamban, mint az Úr Shiva. Of course, these are a different level of Vaishnavas. Persze ők más szintű Vaisnavák. But nonetheless, Krishna also says in the Bhagavad Gita, Apichet Sudaracharo Bhajate Mamananyavak. He talks about just that when Vaishnavas don't act according to the expectation of their position. De Krishna ebben az Apichet Sudaracharo versben, a Bhagavad Gitában beszél erről, amikor a Vaisnavák nem megfelelően viselkednek. But nonetheless, Sakshat Hari. De még mindig Sakshat Hari. And of course, not only Sakshat Hari, but so many acharyamam bijaniyam namavanyeta karhachit. So Krishna says, you have to respect the acharya as myself. És ugye nem csak a Sakshat Hari van, hanem ez is ez a vers, ami azt mondja, hogy az ácsáryát úgy kell tisztelni, mint engem. So when we start tinkering with this importance of the position of the spiritual master, then we will actually decrease the ability of devotees to do what it takes to spread Krishna consciousness all over the world. Hogyha a lelki tanítómester helyzetének fontosságát próbáljuk csökkenteni, akkor ezáltal csökkentjük a bakták képességét is megtenni azt a Krishna tudatos mozgalomért, amire képesek lennének. Devotees' ability for sacrifice, austerity, to just jump, that will stop. A baktáknak ez a képessége, hogy lemondást végezzenek, áldozatokat vállaljanak, hogy ugorjanak, ennek vége lesz. And doing wonderful things in order to fulfill Lord Chaitanya's mission will become very much hampered. És hogy csodálatos dolgokat tegyenek az Úr Chaitanya missziójában, ez akadályozva lesz. So I'm just trying to emphasize that was what actually really made ISKCON. That was the ISKCON that we came to. Csak azt akartam hangsúlyozni, hogy ettől lett az ISKCON ez az ISKCON, amihez mi csatlakoztunk. And no doubt we were so fortunate to actually sort of be in this pioneering stage of Krishna consciousness. És kétségtelen, hogy ott lehettünk ebben az úttörő fázisában a Krishna tudatnak. And we had Srila Prabhupada as the general who was
pushing us on and on and on. És Śrīla Prabhupád volt ez a tábornok, aki lökött és lökött minket előre. And there was no stopping. Nem volt megállás. There was no break. Nem volt szünet. There was no such things as days off. Nem volt olyan dolog, hogy szabad nap. There was no holidays. Nem volt vakáció. Prabhupada said, "This Krishna consciousness is a holiday." Prabhupád is szokta mondani, hogy a Krishna tudat egy vakáció. You just go 24/7, 365 days a year. Csak mész az évben 365 nap, 7 nap egy héten, 24 órát minden nap. Correct. And Krishna reciprocated. És Krishna viszonoz ezzel. So I'm not saying that you don't need a day off. Nem azt mondom, hogy nem kell pihenőnap. But at the same time, we need to, you need to protect the Krishna consciousness movement from any minimization of the guru-disciple relationship and from the position of the guru. De azt mondom, hogy nektek meg kell védenetek a guru-tanítvány kapcsolatnak a fontosságát és a guru pozíciójának a fontosságát. And for that, we need to do what Lord Chaitanya said. We need to really know what a guru is. És ahogy az Új Chaitanya mondta, ehhez igazából kell értenünk, hogy ki egy guru. And when you do, then when you see the qualifications, then that's the spiritual master. És ha tudod, és látod ezt a képesítést valakiben, akkor ő egy lelki tanítómester. And it doesn't matter whether they're European or American or Indian. Nem számít, hogy európai, vagy amerikai, vagy indiai. There's no such requirement in Shastra that they have to be from some particular nationality. A sásztra nem mondja, hogy valamilyen konkrét nemzetiségűnek kell lennie. But and I'm just really concluding here, the legacy of ISKCON, the health of ISKCON, the ability for us to do a lot more than we've done up to now. Az ISKCON hagyatéka az, hogy igazából tudunk annyi mindent csinálni, mint amit eddig is csináltunk. Is that on one side, the guru has to be brave enough to say jump. Az ISKCON egészsége, ehhez a gurunak elég bátornak kell lennie, hogy merje mondani, hogy ugorj. And the disciple has to be willing to ask, okay, how high? És a tanítványnak hajlandónak kell lennie azt kérdezni, hogy milyen magasra. There's a lot to do. We're really just in a very infant stage of our movement. Nagyon sokat tennivaló, még a mozgalmunknak nagyon csecsemő állapotánál tartunk. And of all the things that we really have to communicate to the world is the importance of this relationship. És amit igazából a világnak kommunikálnunk kell, az ennek a kapcsolatnak a fontossága. So I'm very honored that you're all here, that you're offering this respect and honor, which is called Vyas Puja, that it means the worship of our founder, Śrīla Vyāsa. Nagy megtiszteltetés nekem, hogy itt vagytok imádni a mi alapítónkat, Śrīla Vyāsa-dévát. You see me one way, I see myself in a completely different way. Ti egy módon láttok engem, én egészen másképp látom magam. But it's this principle that we need to respect and offer worship to. De ezt az elvet kell tisztelnünk és imádnunk. And whoever fits into the requirement, they should be offered that type of respect. És aki eleget tesz az elvárásoknak, annak kell ajánlani ezt a tiszteletet. And Prabhupada's requirement was that you should all become guru. És ugye Prabhupád ezt kérte, hogy mindannyian váljatok guruvá. Ladies, men. Hölgyek, urak. By cultivating the qualification. Azáltal, hogy kifejlesztitek a megfelelő tulajdonságokat. By giving Krishna consciousness to others. Azáltal, hogy adjátok a Krishna tudatot másoknak. By taking responsibility for this Krishna consciousness movement. Azáltal, hogy felelősséget vállaltok erre a Krishna tudatos mozgalomra.
Śrīla Prabhupada said, we need millions of gurus. Śrīla Prabhupada azt mondta, hogy sok millió gurúra van szükség. And it's a fact. There are 7 billion, more than 7 billion people on this planet. És tény, hogy több mint 7 milliárd ember van ezen a bolygón. So even if we have a million gurus, that means everyone's got 7,000 disciples. Még hogyha egy millió guru van, az is azt jelenti, hogy mindenkinek 7000 tanítványa van. You don't want 7,000 disciples. Nem akarsz 7000 tanítványt. Sometimes a couple is enough. Néhány is elég. And in order for us to really be able to personally deal with Vaishnavas, then Lord Chaitanya said that, what did Lord Chaitanya say? Bahushishyana kuribe. Bahu means many. Don't take many disciples. És ahhoz, hogy megfelelő kapcsolatot tudjunk ápolni, az Új Chaitanya azt mondta, hogy ne fogadj el túl sok tanítványt. But become guru. De válj guruvá. I don't know how seriously you're taking that when I say that. Nem tudom, hogy mennyire veszitek komolyan, amikor ezt mondom. But that's what it's going to take to spread Krishna consciousness. De ez fog kelleni ahhoz, hogy terjesszük a Krishna tudatot. Shiksha, diksha doesn't matter, but we need to take responsibility to give Krishna, to give the holy name to others. Siksa vagy diksa nem számít, de felelősséget kell vállalnunk arra, hogy másoknak átadjuk a szent nevet. To really give them that opportunity to participate in what devotees were doing before, is chanting and dancing together. Hogy adjuk másoknak a lehetőséget, hogy azt csinálják, amit itt korábban tettek a bakták, hogy együtt énekeljenek és táncoljanak. And taking prasadam, which is going to be in 20 minutes. És prasadamot tiszteljenek, ami 20 perc múlva lesz. So, please be fixed in both the practice and the knowledge of this disciplic succession. Kérlek, legyetek szilárdak a tanítványi láncolattól kapott gyakorlatban és tudásban. And be willing to do anything in order to fulfill Śrīla Prabhupāda's mission. És legyetek hajlandók bármit megtenni, hogy beteljesítsük Śrīla Prabhupāda misszióját. Chaitanya Mahaprabhu's mission. Chaitanya Mahaprabhu misszióját. Whatever it takes. Bármit, amire szükség van. Now that's where we are dying off, our generation. A mi generációnk már kihal. So, you know, we're passing that baton to you. Továbbadjuk nektek a feladatot. Next generation. We have devotees wonderful devotees who really sacrifice their lives to make what you see around you. Vannak csodálatos bakták, akik annak áldozták az életüket, hogy megnyilvánuljon az, amit most magatok körül láttok. Here, Budapest, other temples where we have restaurants, and not just here, but I'm just looking over there at the distance. There's Taraknath Das. Tehát itt Budapesten, más helyeken, éttermekben, és most nézek, látom Taraknath Das. Wales, and so many wonderful devotees who are doing that. És annyi csodálatos baktát, aki ezt csinálja. But it's on the decline. De egyre kevesebb van. The devotees who are giving their lives and to the Krishna consciousness movement is on the decline. Olyan bakta, aki az életét a Krishna tudatos mozgalomnak szentelje, egyre kevesebb van. Full-time devotees. Teljes idős bakta. So when we joined, amikor mi csatlakoztunk, there were only full-time devotees. Csak teljes idős bakták voltak. There's no such thing as being a part-time devotee. Nem létezett olyan, hogy részidős. Living outside and working. Kint lakni, dolgozni. Now, of course, that's not a obstacle, living outside and working. Persze ez nem egy akadály, hogy valaki kint lakik és dolgozik. And but everyone needs to connect whatever they're doing to serve Śrīla Prabhupāda's movement. De mindenkinek kapcsolnia kell azt, amit csinál, azzal, hogy szolgálja Śrīla Prabhupāda mozgalmát. And yes, then we do need brahmacharis and brahmacharinis,
you see men and ladies here who are doing full-time service. És szükség van brahmacharinikre, ugye hölgyekre, urakra, akiket itt is látunk, csinálni a szolgálatot. And whether devotees are full-time or part-time, és akár teljes idős baktákról van szó, akár részidős baktákról, your children have to move into the temple at least for 2-3 years to learn what it's about. A gyerekeiteknek legalább 2-3 évre be kell költözni a templomba ahhoz, hogy értsék, hogy miről van szó. Otherwise you're robbing them. Máskülönben kiraboljátok őket. Of the opportunity to know what it means to experience that full surrender. Megfosztjátok őket attól a lehetőségtől, hogy megértsék, hogy mit jelent a teljes meghódolás. And perhaps the opportunity that they may decide, I want to do this for the rest of my life. És lehet, hogy attól a lehetőségtől is, hogy úgy dönthessenek, hogy esetleg azt gondolják, hogy én egész életemben ezt szeretném csinálni. Now I'm a little digressing from this guru-disciple relationship. Most egy kicsit elkanyarodok a guru-tanítvány kapcsolattól. But I'm just saying, how high? De ezt mondom, hogy milyen magasra. Do gurus have the faith that they can tell the disciple, I want you to be a full-time devotee? Van-e a guruknak hite, hogy azt merjék mondani a tanítványoknak, hogy azt akarom, hogy te legyél egy teljes idős bakta? I can't say I have. Nem mondhatom, hogy nekem van. I can't say that I can tell you, okay, this is what I want you to do all your life. Hogy én ezt igazából így mondhatom valakinek, hogy azt szeretném, hogy ezt csináld egész életedben. Any devotee. Bármelyik baktának. I don't know, Guru Maharaj. How do you feel like about that? Nem tudom, hogy Govinda Maharaj hogy érez ezzel If kapcsolatban. I ask him whether they will do it. Vajon megcsinálják-e? But anyway, that's what it was. That's what Krishna consciousness movement was. Tehát erre gondolok, hogyha kérném, akkor megcsinálnák-e, de ezt jelentette a Krishna tudatos mozgalom. Prabhupada just said, give me your life. Prabhupada azt mondta, hogy add nekem az életed. And then we did it. És ezt csináltuk. So anyway, and there are different ways of doing that. És ennek van különböző módja. We have devotees here who are working outside and their only vision is how I can actually support and donate to Krishna consciousness. Vannak bakták, akik dolgoznak, kint élnek, de csak az egy víziójuk van, hogy hogyan tudom szolgálni ezt a Krishna tudatos mozgalmat. That's full surrender. Ez teljes meghódolás. So anyway, jump. Ugorjatok. You're already jumping a lot higher than I can. Ők már sokkal magasabbra ugranak, mint ahogy én tudok. Yeah, my jumping days are over. Az én ugrálós napjaimnak At least vége. the dancing jumping days. A táncoló ugrálás. Okay, let me finish there. Hagyj álljak meg így. But it's a common concern of myself, my godbrothers, god sisters. De ez a mi közös aggodalmunk nekem és az Isten testvéreimnek. What will happen to the Krishna consciousness movement? Hogy mi fog történni a Krishna tudatos mozgalommal. How are you going to continue it on? Hogyan fogjátok ti folytatni? And one of the aspects for that is that we need gurus who are not afraid to say jump. És az egyik aspektus, hogy szükségünk van gurukra, akik merik mondani, hogy ugorj. Who say, give me your life. Akik merik mondani, hogy add nekem az életed. And disciples who will then do that. És tanítványokra, akik ezt meg is teszik. So it's yours. A tiétek. In Flanders fields the poppies grow between the crosses row on row and marker place, and in the sky the larks so bravely singing and fly, scarce heard amid the guns below. We are the dead. Short days ago we lived, saw lights, a sunset glow. Yes, take up
Since loved and were loved, and now we lie in Flanders fields. This is a poem. Ez egy vers. Take up the mantle, to you we throw. Anyway, sorry, it was just the last part that I forgot. Csak a végét elfelejtettem. Unless someone quickly finds in Flanders fields. Yes, thank you very much. This was written by a soldier. Ezt egy katona írta. Jump. He jumps very, very high. Ő nagyon magasra ugrik. Take up our quarrel with the foe. To you from failing hands we throw. The torch be yours to hold it high. If ye break faith with us who die, we shall not sleep, though poppies grow in Flanders fields. Just the end. Just the last. Take up our quarrel. Fogjatok vitába az ellenséggel, akiknek a gyenge kezéből kivesszük a fákját, magasra tartjuk, hogyha hittetek van bennünk, akik meghalunk, nem fogunk aludni, a mák nő a mezőkön. I could have translated it better than that. So here it says, take up our quarrel with the foe. Our battle is with Maya. Tehát mi Májával harcolunk. To you from failing hands we throw. We're getting old. Mi már öregszünk. And so our ability to continue on is coming to an end. A mi képességünk, hogy csináljunk dolgokat, az véget ér. The torch be yours to hold it high. This is a torch. Chaitanya is just like the Olympic torch. Mint ahogy van az olimpiai fákja. So this is Chaitanya Mahaprabhu's torch. Ez Chaitanya Mahaprabhu fákjája. Torchlight of knowledge. A tudás fákjája. Chakshurun militam jena tasmai Shri Guruve namaha. Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakya. Prabhupada translates this as the torchlight of knowledge. Prabhupada ezt úgy fordítja, mint a tudás fákjája. So we're passing on the torchlight of Krishna consciousness. Tehát átadjuk a Krishna tudat fákjáját. But if you break faith with us who die, but if you don't take the torch, and if you don't continue on what Srila Prabhupada and Lord Chaitanya wanted. De ha nem veszitek át a fákját, és nem folytatjátok azt, amit Srila Prabhupada és az Úr Chaitanya akart, we won't be able to sleep peacefully once we're gone. Nem fogunk tudni békésen aludni, ha már elmegyünk. Well, we won't be sleeping. Nem fogunk aludni. But we won't be in good consciousness that things are not going on well here. De nem lesznek jó gondolataink, vagy nem leszünk jó tudatban, hogy itt milyen jól mennek a dolgok. So, it's all yours. Tehát a tiétek. Srila Prabhupada ki jai. Śrīla Vyāsa Deva ki jai. Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. We've got 9 minutes before prasadam. Még 9 perc van a prasadamig. While I'm talking, you can bring that, but while I just want to let you know, and I have witnesses here that I listened to every Vyasa Puja offering. Csak szeretném, hogy tudjátok, és itt vannak tanúim, hogy én minden egyes Vyasa Puja felajánlást meghallgatok. I have a very good system for this. Nagyon jó rendszerem van. Lakshman is here, and Gopagan Prabhu is here. Itt van Lakshman és Gopagana Prabhu. They are the sort of main players in my reading. Ők a főszereplők az olvasásomban. Then, here we have Gauramani Prabhu. Itt van Gauramani Prabhu. And sometimes Mohan. Néha Mohan. So those two, they give me the massage, and while I have a massage, then I listen to the Vyasa Puja offerings. És masszázs közben hallgattam, ahogy felolvassák nekem a Vyasa Puja felajánlásokat. And we've just finished. És most értünk a végére az előzőnek. Usually we start from beginning to end. The last year we started from the end to the beginning. Általában előről kezdjük, és úgy megyünk a végig, de tavaly a végéről kezdtük, és úgy mentünk előre. So
Yes, they all get read. Úgyhogy mind elolvasom. Hare Krishna. Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, my dear devotees. Hare Krishna, kedves bakták! I asked Maharaj if I could speak just for 2 minutes. Megkérdeztem Maharaj, hogy beszélhetnék-e 2 percet. And perhaps it will be less than 2 minutes. Lehet, hogy kevesebb lesz, mint 2 perc. Śrīla Maharaj is very eloquent. Śrīla Maharaj nagyon ékes szóló. And he says very expansive things with less words. És nagyon különleges dolgokat kevés szóval mond el. Which is a true sign of eloquence. Ami az igazi jele annak, hogy valaki ékes szóló. Many times we think of our situation as we're sitting in a departure lounge of an airport and we're waiting for our flight to be called. Sokszor úgy érezzük magunkat, hogy egy repülőtéren a felszálló oldalon ülünk, és várjuk, hogy szólítsanak, hogy beszálljunk a repülőnkre.
And our flight can be called at any time because we're sort of in that zone. És bármikor hívhatnak, hogy menjünk, mert ebben a zónában vagyunk. And indeed, we sit amongst ourselves at different times, and we question, you know, how will it go on? Will it go on? Will it go on with the dynamics that it has gone on in our lifetime? És időnként ülünk és beszélgetünk arról, hogy olyan fog-e folytatódni, és úgy fog-e folytatódni, ahogy az ment a mi időnkben. So my humble request to all of you all is take Maharaj's instructions very, very seriously. Nekem az a kérésem mindannyiatokhoz, hogy vegyétek nagyon komolyan Maharaj útmutatását. If you ever have any question in your life, what you can do to please Guru Maharaj, just look at his example. Hogyha bármikor kérdésetek van az életetekben, hogy mit tehetnétek, hogy elégedetté tegyétek a Guru Maharajatokat, akkor csak nézzétek meg az ő példáját. His entire life he's given to Krishna. Ő az egész életét Krishnának szentelte. His entire life he's preached the message of Krishna consciousness. Az egész életében prédikálta a Krishna tudatot. His entire life he's managed the Krishna consciousness movement. Az egész életében vezette, szervezte a Krishna tudatos mozgalmat. His entire life he's organized things in such a beautiful way that people will be spontaneously attracted to Krishna. Egész életében olyan csodálatosan szervezett dolgokat, hogy az emberek ösztönösen vonzódjanak Krishnához. So please think that I should do this also, and if I do that, Guru Maharaj will be pleased. Kérlek, gondoljátok azt, hogy nekem is ezt kellene tennem, és ha ezt fogom tenni, akkor Guru Maharaj elégedett lesz. All of us have a different Shakti. Mindannyiunknak más a Shaktiya. Some people have the Shakti of a Hanumanji. Van, akinek Hanumányi Shaktiya van. And some people have the Shakti of the little squirrel or whatever that animal was that was carrying one grain of sand. Valakinek meg csak valaki meg olyan, mint egy kis mókus, vagy amilyen állat volt, aki csak vitte azt a kis homokszemet. But take that Shakti and use it fully for the satisfaction of Guru Maharaj. De ami Shaktid van, az teljes mértékben használt Guru Maharaj elégedettségére. And just keep his example as the focus of what you need to do in your life in order to satisfy him, attain his grace, and attain perfection. És az ő példára legyen állandóan a szemed előtt, hogy tudd, hogy mit kell tenni, és hogyan lehet elégedetté tenni őt. And then we won't be like the soldiers laying in Flanders fields worrying about what will happen, because we know that your faith is strong and that you will carry on the battle. És akkor nem leszünk olyanok, mint a katonák, akik ott hevertek a mezőn, és aggódtak, hogy mi történik, mert tudni fogjuk, hogy ti viszitek tovább. We are all blessed. I am blessed. You are blessed. Mindannyian áldottak vagyunk, én áldott vagyok, ti áldottak vagytok. And this world is blessed to have the association and the seva of a person who has 100% dedicated his life to the feet of his divine grace, Śrīla Prabhupada, and our Guru Parampara. És az egész világ áldott, hogy lehetősége van megkapni egy olyan személynek a társaságát, és a példáját látni, aki az egész életét a Guru Paramparának szentelte. And that's our greatest treasure. Ez a mi legnagyobb kincsünk. That is really our greatest treasure. Ez a mi legnagyobb kincsünk. So be very faithful to that. Legyetek nagyon kitartóak emellett, hűségesek hozzá. You know, we took our birth in the Krishna consciousness movement 50 years ago.
50 éve kezdtük a Krishna tudatos mozgalmat. At least this lifetime, 50 Legalábbis years ebben ago. az életünkben 50 éve. And really it was much different then. És igazából nagyon más volt akkoriban. Maharaj explained that. Maharaj ezt magyarázta. We didn't have congregation. Nem volt gyülekezet, We only had ashram. csak ashram volt. We lived in unbearable situations, Városi körülmények között éltünk, but we were in ecstasy all the time. de állandóan extázisban voltunk. If you put us in that situation now, we would probably not be in ecstasy. Hogyha most ilyen körülmények között kellene élnünk, akkor valószínűleg nem lennénk extázisban. We would end up living in a house that has bars on the windows. Lehet, hogy egy olyan házba kötnénk ki, ahol rács van az ablakon. But and then we were trained, and really our training was jump how high. De tényleg ezt a képzést kaptuk, hogy ugorj milyen magasra. You know, yours is not to reason why, yours is but to do or die. Say that again. Yours is not to question why. Tehát nem az a dolgot, hogy kérdezd, hogy miért, Yours is to do or die. hanem hogy cselekedj, vagy meghaj. And we relished. És élveztük. We very much relished. Nagyon élveztük. So keep your eyes very close on the example of Guru Maharaj. Tehát tartsátok a szemeteket nagyon is Guru Maharaj példáján. Keep your ears very attuned to the words that come from the mouth of Guru Maharaj. A fületekkel mindig halljátok azokat a szavakat, amiket Guru Maharaj mond. See his example and lead your life like that. Lássátok az ő példáját, és ez szerint éljetek. And that will be very wonderful Guru Dakshin that you can offer to his lotus feet. És ez egy nagyon csodálatos Guru Daksina lesz, amit a lótuszlábaihoz ajánlhattok. Śrīla Śivarāma Svāmī Maharaj ki. Śrīla Prabhupada ki. Gaur Bhaktivinoda ki. Nitai Gaura Premanandi. Mahaprasad ki. Mahaprasad ki. Mahaprasad ki. Gaur Premanandi. Hari Hari Bol.